a Freeföld videó. Ma van csütörtök. Ezt csak azért mondom, mert ugye biztos kíváncsiak vagytok arra, hogy mikor érkezik majd az 1000 feliratkozós külön videó. Ő hétvégén fog érkezni, tehát ma van csütörtök, és hétvégén fog jönni a 1000 feliratkozós videó, amiben nyilván sok minden lesz, mármint lesz benne ilyen montásféleség, na mindegy, majd meglátom, hogy mi erre csinálom. Viszont, ja. Na mindegy, mostani videóra felrakom a izét. A mai videóban rankedezni fogunk nyilván, valamint van egy jó hírem, amit lehet, hogy el kéne mondani a videóba. Azt, hogy majd megint felmegyek Heroicba, ezáltal megint lesz ilyen Heroicba felmenős ranked sorozat cucli. Szóval videóba felmegyek Heroicba, vagy valami ilyesmi. Ugye nekem úgy volt, hogy kezdődött a szezon, akkor ugye felmentem Heroicba, vagy hát felmentünk Heroicba 3 nap alatt, kint van a videó, ez a szezon kezdés. Aztán még abban a hétben, azon a héten még meglett a 3812 pont. Aztán a Ranked Squad csapat, amiben voltam, az feloszlott, így már nem rankedeztem én se tovább, hanem hát rankedozkodtam, és akkor nyilván már nem pusholtam. De most felmegyek Heroicba, és ki tudja, lehet, hogy még tovább is megyek, na mindegy. És a mai videóban az lesz a lényeg, hogy ugye az Elite Passból ismét ilyen OP cuccokat kapunk, vagy hát kapok. Az első az egy katana. Azt mondják, hogy a jó kardoknak neve van. Vagy hát gondolom én, a Trónok harcában ezt láttam. Ennek a kardnak, ez egy szamuráj kard nyilván, de kard az kard, nincs mese. Ennek a kardnak az lesz a neve akkor, hogy Mr. Kisfiki Szamuráj Mester 2.0, vagy valami ilyesmi. Aztán még a vehicülöknél, tehát autószkineknél kaptunk egy ilyen, nem tudom, hogy milyen szar a grafikája neki, na mindegy, ne kérdezzétek. Tehát kaptunk ilyen micsodát, autószkint. Itt is ugyanolyan, na nem baj. Tehát ezeket fogom bemutatni, vagy hát ezzel fogunk játszani a mai videóba. Ez lesz a mai videónak a fő témája, tematikája, vagy valami ilyesmi. Találunk katonát, meg lambózunk, szóval, ja. Igazából jó az Elite Pass, ugye. Csináltam videót a Elite Passról, ugye. A előzetesét, amikor még nem volt bent az új Elite Pass, tehát reagáltam rá, stb. Én azt mondtam, hogy tök jó Elite Pass. Most jobban tetszik, amúgy, tehát bent van a játékban, most jobban tetszik, mint amikor láttam videóba, ugye, és mondtam véleményt. De még akkor is írtátok a kommentben, hogy mi a véleményem az Elite Passról, meg ilyenek. Nekem tetszik, ugye, szerintem megéri megvenni, jobban megéri, mint az előzőt, úgyhogy úgyhogy lehet venni az Elite Passt. Itt is jöjjünk a lobbiba. Oh my god, de jó ez a skin, ami a csajon van. Vedd le, bazd meg! Nem amúgy. Nem tudnák felhúzni, de legalább a csaj jobban néz neki. Hát, most legalább aki szokott nyafogni, hogy izé smooth grafikán játszok, annak most jó lesz egy videó erejéig a grafika. Elvezétek ki, kapjon orgazmust a szemetek, hogy full grafikán játszok, vagy valami ilyesmi. Oh my god. A izé egyetlen előnye neki az, hogy rámlék a térképre, azt ott mutassa a rangomat, hogy dia 2. Mindig emlékeztetem magam, hogy oh my god, Heroicba vagyok, nem akarok leesni. Vagy valami ilyesmi. Menjünk a csontvászhoz. Egyébként csak viccelek. Ne vegyétek komolyan, amikor hülyeségeket beszélek, meg fasságokat. De gondolom már tudjátok ezt is. Kék mutáns szarvas táskát vettem fel. Azért mondom, hogy mutáns, mert van neki szarv. Legalábbis a hármas. Mert a focis
bandülhöz, vagy a focis ruhához, pólóhoz nem áll jól sok táska. A Dragon táska az jó lácska, az a baj, hogy a kettes táska szarul néz ki. Mármint, ja. Dragon táskából a kettes szintű táska az nem néz ki jól. Ó! Micsoda, fájtok mennek már? Hagyjatok béké, jó? Na, ez meg úgy jó néz ki viszonylag. Figyel. Nem tudom, hogy merre lövöldöztek, nem is akarom tudni, hagyjatok kielsőnek engem itt a bulikból. Nem akarok beszállni, jó? Nem elég, hogy izé. Már nyugdíjba akarok menni, nem akarok itt fájtolni, hát. Felvesszük a Scar-t. Úgyhogy, ja. Múltkor néztem meg, hogy ennek a Scar skinnek, ami nekem van, range-e van, tehát kettő range-e van, meg egy damage-e, vagy rate of fire, na mindegy. Tehát az a lényeg, hogy hát azért viszonylag elég jó, mert range az ugye silence-et ráraksz, hogy valami, akkor távolra többet sebzel. Majd nem többet sebzel, de na, távolra többet sebzel, mint alapból sebezni, mert ugye range, na mindegy. Hú. Na, most kifáradtam a magyarázkodásból, amúgy, nem? Nem rossz ez a full grafika, amit én nekem a smooth is megfelelne, de tudjátok, hogy én ilyen veterán smoothos vagyok. Oh my god, valaki ilyen motorral. Vagy nem tudom mivel. Mi a fasz? What? Kajak, valaki eljött ide Lambóval. Az igen. Hát szerintem nem volt, nem érte meg neked eljönni ide, tesó. De valaki lőtt sniperről. Nem értem, hogy ki volt az a huncut, aki sniperozni mert. What? Nem baj, ide jövök, lúta. Belement a csontnak aljába, beragadt a gyerek. Ó, milyen jó lútja volt neki, hallod? Menj már! Húzós fegyver? Ja, az nem volt, csak a izé. A lőszer, na mindegy. Na itt a Lambó, amit nem tudjuk kiszedni valahogy, és akkor be tudnám mutatni már eleve. Hát várjatok. Beszállni be tudok, de várjatok, 200 IQ. Nem, mert eltűnik a fal. Hát ez nem igaz. Ez nem igaz, most elbasztunk egy falat, a Lambó meg bele van ütközve a micsodába. Jesus Christ. Oh no. Ez lesz az index kép a videónak. És az lesz a cím, hogy brutális baleset a Free Fire-ben. Meghalt egy ember. Már nem lesz beleírva, hogy meggyilkolták, de ja. Nem akarom, hogy elfogjanak a zsernyákok, tudjátok, menekülök már, vagy 1000 éve tőlük. Egy killünk van, oh my god, micsoda profizmust láthattok, gyerekek! Menjünk tovább. Orcált egy drop. Én hát tehát azt akartam mondani, hogy tényleg nem rossz a izé full grafika, meg ilyenek. Ad hozzá pluszt a játékhoz, de nem ahhoz a részéhez, ami fontos, tehát, ja. A vizuális részéhez ad a játéknak, de a mechanikai részéhez nem. Tehát grafikához ad, a játéknak a eleve fontos részéhez, ahhoz meg nem. Szóval erről ennyit. Találtunk is katonát, kék színű, bár nekem tök mindegy, hogy milyen lett volna. Anyád. Két oldalról lőttök, ti mocskok. No,
Micsoda. Na jó. Szerintem azt hiszi, hogy még ott vagyok a falnál. De mi? Honnan? Aha, ott futott egy. De ketten vannak itten. Na jó. Okoskodni kell. Várjatok. És hol vannak? Kilátó? A kilátó ott a feje neki. Várj, már mi, a mi fejünk is látszik benne, simán le tud hedizni. Ja, lopakodás. Szamurájosok tudnak lopakodni. Ott a gyerek, aha. Várj, majd lát minket, nem? Majd még jobban lopakodás. Nem, ott is van fent, meg ott is. Mi a szar, akkor nem halt meg? Jó, van, iszok közben. Megy a fáj. Hát nem avatkozunk bele. Mi volt az a robbanás? Mi a szar? Mert azt a gyereket le tudnám lőni, aki ott van az izéni, vagy egy bele tudnék lőni, de akkor észrevenne a kilátó, értitek? Hát nem. De bakker, onnan már a kilátós látná, hogy oda ment a másik oldalra, akkor most miért nem lövi le? Én nem értem, what? Aha, megy el. No, B. Most meg már tud lőni. Leszettem, mi a rá. Közben nem is az halt meg. Aha, nem az halt meg. De az honnan lő? Honnan lőnek ezek bak? Aha. Most dugd ki a fejed. Nem lejött. Ohó. Jó. Jó, egyelőre hagyom őket. Mármint. Jó. Honnan most? Aha. No. Elbasztam. De bazd meg oldalból is! Kapd már be! Ez nem igaz. Nem baj, 40 pont napi pont miatt, hát ez kurva jó volt. Tényleg. Ez a világ legjobb world best meccse volt. Tapsot kérek. Amúgy. Hát, rip. Na mindegy. Most erre mit mondjak? Az meg három pontot kapunk a izébe, veterán izé, az jó. Nem baj, kaptunk ilyen sotira skint, ennek is ezt is vártam már, meg örülök neki, már nincsen. Ja. Beteszem, hol van? Kis, az a kis pisztoly, az, ja, az kis pisztolynak számít, jó. Hát így néz ki. Jó van, lerakom smoothra. Hát, köszönjük, hogy megnéztétek ezt az újabb ranked videót. Hát pontot azt kaptunk, nem arról van szó, de kurva bének volt. Mondjuk első meccsen volt, szóval, ja, ahhoz képest jók voltunk. Köszönjük, hogy megnéztétek. Kövi ilyen ranked videóban találkozunk. Szevasztok!